Sziasztok! Én elmondom nektek, ez itt az AP Csati. Mondom előre, hogy lájkoljatok, vagy inkább iratkozzatok fel, mert nagyon jó lesz, remélem. Na figyeljetek, az elmúlt 2 hétben, és nem volt 2 hét, mivel hogy most van az első híradó paródiám, mondjuk ott a tényeknek kéne ezt jelenteni, de mindegy. Itt van velünk Brümi, szóval, és akkor a mai híreink, szóval, jó mindegy, már olvastam, igen, hogy egy eszméletlen pszichológushoz kéne járnia egy ilyen vadállat, eszméletlen lovaglócsöves, aki mesztelenül járkál az utcákon. Vagy néha van rajta egy kis alsógatja, vagy néha egy kis ruha. De nyugi, neki van Samsung telefonja, és nyugodtan bíberezhettek vele. Várjál, megmutatom nektek. Friss hírek. Jön a... Az visszagolta, aki nem akarta, s nincsen róla csak egy biztos adat, hogy szénné égetné az orjukadat, a szádba is pingok, ha akarom, ezzel a torkodat is vakarom. Jaj, nehogy azt higgyétek, hogy én voltam, hát ez egy műsor volt, bocsánatot kérek szépen. Na, most jött egy hír, hogy az M3-ason történt egy olyan nagy dolog, hogy 2 ember összeütközött. Ez, elmondjuk önöknek, hogy egy csiga közölte velünk. Elmondjuk önöknek, hogy a csiga a riporter, mondjuk, mutatjuk. Jó napot, kedves nézőink! Ezért, ugye, az M3-ason nagyon nagy baleset történt, én Mr. Csiga Pista vagyok, a bambukutyából. Ha. Na, olyan nagy baleset történt, a bambusznád meg az óceán összeütközött. Igen. Az volt a nevük. Vagy azt hiszem. Nem tudom. Az a lényeg, hogy az M3-ason dolog lett. Köszönöm, Petya. Nagyon szép volt a riporterje, de most én elmondom, hogy mit láttam. Sajnos Csiga Pista nem látta, mert túl lassú volt. A Lajhárt is megkérdezték, ő olyan volt, már is mutatjuk a filmet. Vagyis oroszlánnak kinéző Lajhár. Hát jó napot kívánok! Én nem láttam nagyon, de Csiga Pista valahogy most be van rúgva, de sajnos sokat ivott. Láttam ott a fűborozóba, sajnos lenyelta róla az összes nyálat. Na minden, szóval én azt mondom, mint Lajhár, ez is lassan történt, mert én épp szundítottam. Sajnos leestem a fáról, és ezért kókuszra esett a fejemre. Azért ilyen barna, látjátok, mekkora az orrom kicsit bedagadt. Sajnos ezt az M3-as ízétől kéne kérdezni, aki vezeti ott az autókat. Már is mutatjuk a polgárőst. Halló, jó napot! Láttam, hogy írtak, én vagyok az autóvezető. Ott volt mellettad a riporton. Na szóval én azt mondom, hát így is elég lassan történt a helyzet, mert én is elmentem a fűsörözőbe. Ott Csiga Pista elébe volt rúgva, mint mondta Lajhár. És oroszlánnak kinéző Lajhár. No szóval én azt láttam, hogy a rendőrség elütötte a pszichopatás csövest. Sajnos ez így van, mivel én vagyok Brumi, és én idáig összepostam magam. Nagyon. Ettől én elájuttam, szóval így. Kapcsolunk a stúdiónkba. Köszönjük! Jó napot kívánok! Egy régebbi megtekintést lehetett látni. Ez kb. Most történt úgy 20 percen. De most elmondom önöknek, hogy egy nagy baki történt. Már is mutatjuk. Nem a pszichopatás csövesre úgy, mint az előbb, de őt elütötték. És hol végezett? A trágyában. Szóval önöknek elmondom, hogy ez sajnos nagyon rossz. De hát ez pszichopatás volt. A lova hol végződött? Sajnos tele volt lócitrommal.
ezért felvágták a hasát, kijött még egy gyerek. Ez olyan, mint a szülés. Na szóval, megmutatjuk önöknek, hogy mi van, aki nagy bakit követett el. Már is mutatjuk. Az finom bajos kenyér. Hí, barátom, kész a vajas kenyér. Mi ez a... Kész a vajas kenyérem? Mi ez a vajas kenyér? Fúj! Másik nagy baki. Jó reggel! Ez a gyerek megőrült! Kapcsolunk stúdiónkba. Ez volt a mi mai tényünknek az egész világon. Szóval ez történik a minden napokban, szóval ez ugyanez. Tisikó. Vége! Köszönjük a figyelmet! A viszontlátásra!